Hamarabb fogyott el a kólám, mint szerettem volna. Azt gondolom, hogy Pécsnek nagyon megnehezített a dolgát, nem véletlenül kellett nekik szerintem légiós cserélni, mert érezték, hogy itt bajba kerülhetnek. Érződött is a különbség a két légiós között, hogy már ugye nem a sérülésből kijövő légiós játszott, hanem akit hoztak a másik légiós helyett. Azt gondolom, hogy a hangulat az, ami magával ragadó volt, hogy ilyen szurkolást én még TF meccsen ritkán hallottam. Szerintem ilyen érzés, ilyen jó érzés játszani egy csarnokba, azt a srácoknak meg kell tanulniuk, hogy ilyet is lehet csinálni. Én azt gondolom, hogy ha így mentünk volna neki az összes mérkőzésnek ilyen playoff módba, akkor lehet, hogy nem a PVSK-t kapjuk 8. helyen, hanem feljebb is kerülhetünk volna. Szerintem nagyon szépen helytálltunk, várjuk, hogy kivel kell játszanunk, bár gondolom már megvan az eredménye, de hát ki foglalkozik ezzel. Hallottam olyanra, akiknek szabadságot kell majd kivenni emiatt, vagy módosítani a szabadságát, de azt gondolom, szerintem megéri kijönni a mérkőzésünkre, mert ilyen jó hangulatban telnek a meccseink, úgyhogy szeretettel várunk mindenkit. Gyertek minél többen, mert biztos, hogy jó kosárlabdát fogunk játszani a továbbiakban. Hát igen, úgy érzem, hogy maximálisan mindent megtettünk, és felkészültünk erre a második mérkőzésre. Nagyon szerettünk volna nyerni, és közel is voltunk, hogy az eredményen látszik, de sajnos ez most ennyire volt elég, de úgy érzem, hogy emelt fővel távozunk a pályáról, és továbbiakban ezt az erőt tudjuk továbbvinni a helyosztókra.